Kezdjünk is hozzá. Első körben egy fejet fogunk horgolni, és ehhez a fejhez alkalmazni fogok majd később, még nem most, egy ilyen, hát erre a célra kialakított, nem is tudom, szivacsgömböt, poliészter gömböt, mint láthatjátok, ez ilyen vattákból van összegurgatva és összetömörítve, de ez tökéletes arra, hogy egy angyalnak a fejét kialakítsuk vele. Szóval első körben varázsgyűrűben fogunk dolgozni, és a varázsgyűrűben készítünk első körben 6 darab rövid pálcát. Elkészült a 6 darab rövid pálca, és most összekapcsolom az erejét a hátuljával. Összekötöm egy rövid pálcával. Ezután ezt a szálat, ami itt van, nyugodtan lehet jelölőként használni, szóval belemegyek ebbe a szálba, és áthúzom azt a kilógó szálat egy jelölőként, és ezzel, hogy ezt jelölőként használom, ezáltal el is dolgozom ezt a szálat, és utána már nem lesz rá majd szükség, hogy ezt belefűzzük, hanem egyszerűen csak elvágom a végén. Szóval bejöttem ide, és most itt rögtön ennél a szemnél készíteni fogok minden egyes szembe duplát. Szóval első körben 6 rövid pálcánk volt, most a második körben 12 darab rövid pálcát fogunk készíteni, minden szembe dupla rövid pálca. Következőnél úgy szintén egyszerűen csak megyek tovább, ugye itt volt a jelölőm, itt visszahúzom a túloldalra, ennyit fogok tenni, ezáltal tudni fogom, hogy hol volt az utolsó szemem. Megyek tovább, ez volt a második sor, első körben 6 rövid pálcánk volt, a második körben pedig minden szembe dupla, ezáltal 12 darab rövid pálcánk volt. És most pedig egy rövid pálca, egy duplát fogok készíteni, szóval az első szembe egy szimplát fogok tenni, egy darab rövid pálcát, a második szembe pedig dupla rövid pálca lesz. 1, 2, egy rövid pálca, és egy dupla. Megint egy rövid pálca, és egy dupla. Így megyek körbe teljesen a végéig. Oké. Ez volt a harmadik sorom, a harmadik sor végére 18 darab rövid pálcánknak kell lennie. Ezután megint áthúzom a jelölőt, de most felém fog állni. Ezt a kis jelölőt ide áthúzom. Oké. Innentől kezdve, hogy csak egy icipicit nagyítsunk a sorokon, mert most ugye ez itt a 18. sor, vagy 18 rövid pálcánk van, viszont maga a fej borzasztó kicsi, és így nagyon szoros lesz beletenni. Ezért, hogy ne 6 darab szemmel nagyobbítsunk,
ezért most minden negyedik láncszembe fogunk egyet szaporítani. Szóval megyünk tovább. 1, 2, 3, 4, és egy szaporítás. Megint 4 láncszem, 1, vagyis rövid pálca, 2, 3, 4, és egy szaporítás. És megint 4 rövid pálca, 1, 2, 3, 4, és egy utolsó szaporítás. És ezután most már elértük azt a nagyságot, természetesen aki vastagabb cérnával, vagyis vastagabb fonállal és vastagabb tűvel csinálja, annak valószínűleg erre nem lesz szüksége. Ugye, mint én mondtam, másfeles tűvel horgolok, és 2 vékony fonállal, és emiatt nekem egy picit rá kell nagyítanom. Most már látható, hogy így most már kellemesen el fog férni ez alatt a fejem. És most pedig 6 rövid pálca sort fogok lefelé horgolni. Egyszerűen csak megyek lefelé. Ja, várjunk csak, itt még maradt nekem 2 darab láncszemem. 1, 2. 2 rövid pálca, és így fejezem be a végét. Itt van a jelölőm, áthúzom velem szembe. És innentől kezdve nézzétek meg azt is, nekem általában 6 rövid pálca sor szokott jönni, de van, akinek már az 5 is elég. A lényeg az, hogy idáig kell, hogy lejusson, hogy innentől kezdve el tudjunk kezdeni befelé szaporítani. Szóval én most készíteni fogok elsősorban 5 sort, és hogyha nem elegendő, akkor 6 sor lesz belőle, de azonnal jövök, hogyha kész vagyok, és akkor mondom, mennyi lett a vége. Jó, elkészítettem a sorokat, nekem összesen 5 darab sor ment lefelé, és most egyszerűen fogom és beledugom ezt a golyót a közepébe. Így. Jó erősen bele kell nyomni, amennyire csak lehet, amennyig lehet föl kell nyomni, de ezért próbáljátok meg nem eldeformálni. És így látható, hogy gyönyörű szépen belement a golyó, annyira nagyon nem is kellett erőlködnöm, és pont tökéletesen fedi az egészet úgy, amennyire kell. És most ezt elkezdjük beszűkíteni. Biztosan emlékeztek, hogy az előbb úgy szaporítottunk, hogy 4 rövid pálca, 1 szaporítás, úgyhogy most 4 rövid pálca, 1 fogyasztással kezdjük, és így megyünk sorba. 1, 2, 4 rövid pálca, 1 fogyasztás. Négy rövid pálca, és 1 fogyasztás. És megint 4 rövid pálca, 1, 2, 3, 4, 1 fogyasztás. Így, és a végére pedig, amint az előbb is, 2 darab rövid pálca. 1 és 2. Ezután visszatérünk ugyanahoz a fogyasztási módszerhez, mint ami itt volt, szaporítás, 1 rövid pálca, 1 fogyasztás. Készítünk egy ilyen sort. 1 rövid pálca, és ezt 6-szor fogjuk megismételni. 1 fogyasztás. A fogyasztásnál mindig úgy történik, mindjárt megmutatom, hogy megfelezem a szemet, így, szóval félbeveszem, nem tudom most ez mennyire látszik, itt vannak a szálak, és ezt a fonatot úgymond félbeveszem, és úgy húzom át 2-szer, és utána még egyszer.
megint egy rövid pálca, és egy fogyasztás, és még 3-szor. A végén egy fogyasztással fejeztük be, és most pedig úgy, ahogy az előbb is, 12 darab rövid pálcánknak kell, hogy legyen. Ezután minden egyes szembe egy fogyasztást fogok végezni, vagyis hát ugye dupla szemekbe, összesen a végére 6 darab rövid pálcámnak kell lenni, vagyis lényegében teljesen össze kell, hogy záródjon a kör. 1, 2 fogyasztás, 3, 4, 5, és végül, hát ez már nagyon-nagyon nehéz, itt van a 6. Jó, ha ezzel meg vagyok, akkor lényegében egy ilyen teljes zárt kört, nem teljes, ugye, mert ugye 6 rövid pálcánk van körbe, szóval egy ilyen 6 rövid pálcából álló köröcskét kell, hogy kapjak. Na, akkor most elkezdjük a szoknya részt, vagyis hát pontosabban a szoknya felső részét csinálni, ami maga a kéznek a helye is lenne, de ugye ehhez nem lesz kéz, csak maga a felső szakasz. 3 darab láncszemet fogok felfelé horgolni ebbe az utolsó szálba, és ugyanebbe készíteni fogok még egy darab egyráhajtásos pálcát. Így. Minden egyes szálba, minden egyes rövid pálcába dupla egyráhajtásos pálcát fogok készíteni a végére, összesen 12 darab egyráhajtásos pálcámnak kell lennie. Miután végeztem a 12 darab egyráhajtásos pálcával, elkezdek megint, visszakapcsolom az elejét a hátuljával természetesen, a harmadik láncszembe, emelek felfelé megint 3 darab láncszemet, és ugyanebbe a szembe rögtön ide mellé készítem is az egyráhajtásos pálcát, minden szembe ismét dupla egyráhajtásos pálcát fogok készíteni, összesen 24 darab egyráhajtásos pálcánknak kell lenni a sor végére. Dupla minden szembe. A legvégén pedig ugye ki kell egészítenünk a 3 egyráhajtásos pálcát, hogy itt is meg legyen a dupla. És ezzel lesz meg a 24 darab egyráhajtásos pálcánk. Végéhez értem a sornak, összekötöm az elejét a hátuljával, és megint emelek felfelé 3 darab láncszemet. Ugyanebbe a láncszembe, ahol kezdtem, ugyanide készítek még egy egyráhajtásos pálcát, és innentől kezdve horgolok előrefelé 6 darab egyráhajtásos pálcát. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Ezek sima, szóval ide az elsőbe dupla, majd jön 6 szimpla. Ezután a következőbe ismét dupla egyráhajtásos pálca következik. Ide 1, és ugyanabban a lukba készítünk még egyet. Majd emelek felfelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3. Ezt lehurkolom a mellette lévő lukba.
megint emelek felfelé 3 láncszemet, és megint lehurkolom a mellette lévő lukba. Megint 3 láncszemet, és a következő lukba megint egyrehajtásos pálcaként lehurkolom. Megint 3 láncszem, és jöhet egy egyrehajtásos pálca. 3 láncszem, egy, 2, 3, és jön az utolsó egyrehajtásos pálcánk, mert összesen 5 darab ilyen huroknak kell lenni. 1, 2, 3, 4, 5. Ezután ugyanebbe a lukba, amit befejeztem, készíteni fogok még egy egyrehajtásos pálcát. Hogy itt dupla legyen. Majd jön megint 6 darab egyrehajtásos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A következőben megint dupla. 1, 2. Jön 3 láncszem, és megint egy egyrehajtásos. 3 láncszem, megint egy egyrehajtásos. 3 láncszem, megint egy egyrehajtásos pálca. Ez eddig 1, 2, 3, megint 3 láncszem. Az utolsó ide megint egy egyrehajtásos, és végül 3 darab láncszemmel fogom összekötni az elejét a hátuljával. Mindjárt mutatom, hogy nézünk ki. Szóval ezen az oldalon is van 1, 2, 3, 4, 5 darab hurok, és ezen az oldalon is van 1, 2, 3, 4, 5 darab hurok. Ha összehajtom a két oldalt, ennek teljesen egységes szélességben kell lennie. Mehetünk tovább. Befejeztem a sort, ide értem ugye erre a részre, ezután emelek felfelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3, és innentől kezdve, mint láthatjátok, minden egyes egyrehajtásos pálcának van egy teteje, és azoknak a tetejébe egyszerűen készítek mindegyikbe egy darab egyrehajtásos pálcát. Sima egyrehajtásos pálca. Ezután jön 3 darab láncszem, és ebbe a hurokba fogok belehurkolni egy darab egyrehajtásost. Így. Majd jön még egy egyrehajtásos. Így. És még egy egyrehajtásos. 3 darab lesz egy szakaszon belül. Emelek felfelé 3 láncszemet, és átmegyek a következőbe. Úgy szintén 3 darab egyrehajtásos pálcát fogok készíteni. Így. 3 egyrehajtásos, 3 láncszem, ugye itt is 3 láncszem van, és 3 darab egyrehajtásos. Ismét emelek felfelé 3 darab láncszemet, és jön a következő. 3 darab egyrehajtásos. Így. És megint emelek felfelé 3 darab láncszemet, és megint ezbe a két szakaszba is jön 3 darab egyrehajtásos. 2, 3, megint 3 láncszem, és megint jön 3 egyrehajtásos. 1, 2, 3. Ezután ismét jön
majd a teste része. Ugye ez lesz itt a teste, ezt azért nem növeltük most, ez itt egységesen marad majd a teste része. Akkor jön 3 darab láncszem fölfelé, és ezután minden egyes egyráhajtásos pálca tetejébe készíteni fogok egy darab egyráhajtásos pálcát. 1, 2, 3, 4, 5. Ide értem a végponthoz, és ismét emelek felfelé 3 darab láncszemet, és jön 3 darab egyráhajtásos pálca a szárnynak a kiszélesítéséhez. Így, majd 3 láncszem, és megint 3 darab egyráhajtásos ide középre. 1, 2, 3. Ezután jön megint 3 láncszem, és megint 3 darab egyráhajtásos. Megint 3 láncszem, és megint 3 egyráhajtásos. Három láncszem, ez az utolsó szakasz lesz, és 3 darab egyráhajtásos ismét, és 3 láncszemmel fogjuk zárni az elejét a hátuljával. Ide a harmadik, 1-2 harmadik láncszembe fogok belecsatlakozni. Egy kúszószemmel. Ezután megint emelek felfelé 3 darab láncszemet, és meg is mutatom, hogy most hogy állunk. Jelenleg ugye így néz ki a teste, a szárnya gyönyörű szépen elkezdett kiemelkedni, és most a váll részt fogjuk meg szélesíteni még jobban. Oké, az első 3 láncszemes részbe készítünk egy dupla, szóval a 3 láncszem után készítünk még 9 darab egyráhajtásos pálcát minden egyes egyráhajtásos pálca tetejébe. Így. Összesen ugye a 3 darab láncszemmel együtt 10 darab egyráhajtásos pálcánk lesz. Így fog kinézni. Ezután emelek felfelé 3 darab láncszemet, ugyanúgy, ahogy az előbb, de most ki fogjuk szélesíteni egy picit jobban a mintánkat, szóval első körben a 3 darab láncszemünket egy egyráhajtásos pálcát fogunk készíteni, de megkeressük itt a láncszem soron a harmadik szemet, és a harmadik, vagyis hát pontosabban a köztes részt a 3 szemből, úgyhogy ide a középső részbe fogjuk, ide középre fogjuk berakni az egyráhajtásos pálcát. Majd ismét emelünk felfelé 3 darab láncszemet, és most pedig az egyráhajtásos pálcák harmadik, 1-2, a 3 közül a középső részébe rakjuk be ismét. Megint emelünk felfelé 3 láncszemet, és megint megkeressük a második
láncszemet. És így haladunk végig. Fontos, hogy a láncszembe rakjuk, mert akkor fogja biztosan a közepét megcélozni. 3 láncszem, középre. 3 láncszem, középre. És mindig a közepére fogjuk rakni. 2, 3, mindjárt mutatom. Középre 1, 2, 3. Mindig a második láncszemben, második egyreállításos pálcába fogjuk tenni. 1, 2, 3. Szóval 1, 2, 3, és megint ide a köztes részbe. Aztán megint 1, 2, 3, és most az egyreállításos pálca második tetejébe. 1, 2, 3, ismét ide a köztes részbe. És 3 láncszem után ismét jönnek az egyreállításos pálcák, 10 darab. Jó. Miután megvan a 10 darab, ismét emelünk felfelé 3 darab láncszemet, és ismét a második láncszembe és a második egyráhajtásos pálcába fogjuk tenni az egyráhajtásos pálcánkat. 3 láncszemet emelünk közte, bemegyünk a második láncszembe, 1, 2, 3 láncszem, ide, megint 3 láncszem, köztes részbe, 3 láncszem, második egyráhajtásosba, megint 3, a köztes részbe, megint 3, a második egyráhajtásos, és így haladunk egészen az utolsóig. 3 darab láncszemmel fogjuk zárni az elejét a végével. Mindjárt mutatom, jó? 1, 2, 3. Hogyha túl gyorsan horgolok és zavaró, akkor le tudjátok csökkenteni a sebességet. A kis kerékre kell kattintani, a fogaskerékre a YouTube csatornánál. Az működik telefonról is, és működik számítógépről is, és ott be lehet állítani, arra kell rámenni, hogy lejátszási sebesség, és hogyha fölfelé mentek a 0,75, 0,5, 0,25 arra lassulni fog, ha pedig lefelé 1,25, 1,5, 1,75, akkor pedig gyorsítani fog. Na, most így nézzünk ki, még készítek 3 darab láncszemet, és most összekapcsolom az 1-2 harmadik láncszemben lévő szemmel az elejét a hátuljával, és ezután mutatom, hogy mit is csináltunk. Szóval, most a szárnya jelenleg, vagyis hát a vár része, mint láthatjátok, ilyen gyönyörű szépen elkezdett kialakulni, és nagyon szépen elkezdett szétállni, szétterjedni. És ezzel most azt csináltuk, hogy növeltük a távolságot a szárnyánál egységesen. 3 láncszem után mindig a köztes középrészekbe készítettünk egy-egy egyráhajtásos pálcát 3 láncszem távolságában mindegyiknél. Ezután mehetünk tovább a következő sorral. A ruhája ugyanúgy fog folytatódni, 3 darab láncszemet emelek felfelé,
majd minden egyes egyrehajtásos pálca tetejébe készíteni fogok egy darab egyrehajtásos pálcát. A ruhája így folytatólagosan jön lefelé, ugye ez itt a testrésze, és ez pedig a szárnya. Ezután megint emelünk felfelé 3 darab láncszemet, és most minden egyes szabad lukban itt készíteni fogunk 3 darab egyrehajtásos pálcát. 1, 2, 3, sima, egyszerű, bele a lukba, majd készítek 3 láncszemet. Ismét jön 3 egyrehajtásos, 1, 2, nem bonyolult a minta, nagyon egyszerű, lényegében egyrehajtásos és láncszemből áll az egész. Majd megint 3 láncszem. Jön a következő, ismét 1, 2, 3, és megint jön 3 láncszem. Megyek a következőbe, 1, 2, 3. Ezt nem horkolom most így végig, így haladok teljesen az utolsó részig, ide a túloldalra, 3 láncszem és 3 egyrehajtásos pálca, teljesen a legvégéig. Végére értem a szárnyánál, az egyik szárnyánál a sornak, 3 rövid pálca, vagy 3 egyrehajtásos pálca, 3 láncszem a legvégén, emelek felfelé 3 darab láncszemet. Majd ismét elkészítem a 10 darab egyrehajtásos pálcát, ismét emelek felfelé 3 láncszemet a végén, és ugyanezt a folyamatot elkészítem a másik oldalon is. Én most ezt azért nem akarom végigcsinálni, mert borzasztó hosszú lenne a videó, de teljesen ugyanezt a folyamatot kell ezen az oldalon megcsinálni, miután elkészítettük a 10 darab egyrehajtásos pálcát, utána el fogjuk kezdeni a szoknyarészt kialakítani. Befejeztem a mindkét szárnyát, és most 3 darab láncszemmel összekötöm az elejét a hátuljával. Ide fogok készíteni egy kúszószemet. Ezután közvetlenül ide teszek egy darab láncszemet, mert innentől kezdve rövid pálcákat fogunk készíteni, és hogy az elejét meg a végét majd össze tudjam kötni, kell nekem ahhoz egy olyan láncszem, amivel bele tudok szúrni. Szóval ez lényegében nekem itt az első rövid pálcám, és innentől kezdve még 9 darab rövid pálcát készítek, minden egyráhajtásos pálca tetejébe. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oké. És most megfogom a túloldalt, ezt, összehajtom azzal a ponttal, itt ezzel a ponttal, megfordítom, de mielőtt megfordítanám, előtte innen belemegyek ebbe a legszélső, a legeslegelső egyrehajtásos pálcának a tetejébe kell belemenni. Így belemegyek, és utána fordítom meg. Így. És ide készítek egy rövid pálcát. És innentől kezdve megint megyek tovább 9-et, 2, és összesen ugye 10-et. 5, 6, 7, 8, 9, és az utolsó 10. A túloldalra megint ugyanígy csatlakozom. Ugye, mint az előbb mondtam, kell egy láncszemet emelnem ahhoz, hogy ide-vissza bele tudjak szúrni. Úgyhogy itt meg kell keresnem ezt az első nagyon szoros láncszememet, és ebbe, na, nem sikerül beleszúrnom. Pillanat. De sikerült. Szóval ebbe beleszúrok
innen még erről az oldalról, készítek ide is egy rövid pálcát, és utána pedig megfordítom magam felé. Most jelenleg elértük azt, hogy összekapcsoltuk az elejét a hátuljával, most még egy picikét lötyögős a feje, ettől ne ijedjetek meg, ez majd keményítésnél gyönyörűen ki fog alakulni. Most jelenleg így néz ki a teste, hogyha ezt elkezdjük keményíteni, ugye ide fogunk beleszúrni majd egy valami tárgyat, amitől felveszi ezt a formát, a szárnyai viszont gyönyörű szépen már most felvették azt a formát, amire nekünk a későbbiekben szükségünk lesz keményítés után. De ugye a testünk is alapjáraton ilyen. Végéhez értünk a sornak, ugye, és most akkor kezdjük el a szoknyarészt kialakítani. Itt ez lenne a kezdeti pontunk, úgyhogy itt rögtön elkezdek felfelé emelni 3-4 darab láncszemet, méghozzá azért 4 darab láncszemet, mert itt most elkezdjük azokat a részeket kialakítani a szoknyánál, ami a díszítést fogja neki adni, ezeket megint csak motivumokat fogunk beletenni. Szóval itt, ahol van ez a rész, ide én rögtön ugyanebbe a szembe rakok még egy darab egyráhajtásos pálcát. Így itt ennél a szakasznál rögtön lesz egy ilyen V alakom. Aztán lent a sorban kihagyom az első szemet, és közvetlenül a mellette lévő szembe készítek egy darab egyráhajtásos pálcát, emelek felfelé egy láncszemet, és ismét készítek ugyanabban a láncszembe egy darab egyráhajtásost. Megint megyek tovább, ráhajtok a tűre, kihagyom közvetlenül a mellette lévőt, és az mellett lévő szembe jön megint egy darab egyráhajtásos, egy darab láncszem, és egy darab egyráhajtásos. Bocsánat a fény változások miatt, nem én csinálom, a telefon magától önállósodik, amikor felmelegszik annyira, hogy már nem tudja a fényt is biztosítani, akkor szóval így haladunk végig egészen az utolsó szemig, mert ugye 20 darab rövid pálcánk van most jelenleg, és ezen a 20 darab rövid pálcán ezeket a dupla V alakokat végig tudjuk készíteni egészen az utolsó szemig. Itt pedig nincsen láncszem, egyszerűen összekapcsolom a harmadik láncszemben lévő szemet az utolsó egyráhajtásos pálcámmal. Jó, végére értem a sornak, mint mondtam, egy sima V alakkal kell befejeznem, és összekapcsolom az elejét a hátuljával a harmadik láncszembe, és hogyha jól dolgoztatok, akkor ugye fele annyi ilyen V alaknak kell lenni, vagyis 20 helyett, mivel 20 rövid pálcánk volt, 10 darab V alakunk van. Ezután most ide bekúszom középre, egy darab kúszószemmel, és emelek felfelé 3 darab láncszemet, majd készítek egy darab egyráhajtásos pálcát, és innen egy mozdulattal átugrunk a másik V alakba, és ugyanezt a mozdulatot fogjuk végigvinni az összes V alak belsejében. 2 darab egyráhajtásos pálca, egy láncszemet emelünk, ismét 2 darab egyráhajtásos pálca, 1 és 2. Megyünk a következőbe, egy egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, majd egy darab láncszem, és 2 darab egyráhajtásos ismét, 1 és 2. Jön a következő, egy egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, egy láncszem, és megint 2 darab egyráhajtásos. Így megyünk teljesen körbe, egészen ide, eddig a szakaszig. Ezt megcsinálom, és utána jövök vissza. Végére értem a sornak, és most összekötöm az elejét a hátuljával. Ne felejtsük el, hogy itt nincs egy láncszemünk, szóval nekünk ide a legtetejébe kell belemenni. És ezután arrébb fogok kúszni 2 darab láncszemet, egyet ugye az egyráhajtásos tetejébe, igen, és egyet pedig középre. Az már ide mehet középre. Jó, emelek felfelé megint 3 darab láncszemet, jön egy darab egyráhajtásos, és most annyival fog különbözni, hogy itt 2 darab láncszemet emelek. És megint jön 2 darab egyráhajtásos egymás mellé. Jelenleg ugye így kezd alakulni a kis szoknyánk, egész szépen.
Most átmegyek a következő szakaszba. 2 darab egyrehajtásos, 1, 2, közte 2 láncszem, és megint 2 darab egyrehajtásos, 1, 2. Na most bejutottunk ide a középrészbe, és most én ezt a középrészt ketté fogom venni. Ez azt jelenti, hogy ide középre készíteni fogok 2 motívumot egymás mellé. Szóval 2 darab egyrehajtásos, 2 láncszem, 2 darab egyrehajtásos, 1, 2. És ide közvetlenül teszek csak 1 darab láncszemet, ez lesz úgymond az eltávolítás a 2-től, és ugyanezt megismétlem ide. Így fogom tudni kinyitni a szoknyának a belsejét. Ugyanúgy meg fog maradni mindkét oldalon az a szakaszrész, ahol a motívumot csináljuk, ezzel nem fogjuk elveszíteni, annyi fog történni, hogy a következő sortól oda-vissza horgolással szét fogjuk nyitni magát ezt a szoknyát. Szóval itt van nekem 2 darab egy motívum itt, és egy motívum pedig itt egy láncszemmel elválasztva ott középen. Oké, mehetünk tovább, átmegyünk a következőbe. 1-2 darab egyrehajtásos, 2 láncszem. Ezt a hátoldalán nem ismételjük meg, ez most csak egyetlen egy sor lesz ilyen, és utána normálisan megyünk tovább úgy, ahogy kell. Oké, megyünk tovább. 2 darab egyrehajtásos, 1, 2, 2 láncszem, és 2 egyrehajtásos, 1, és 2. Mehet a következőbe. Ezt így folytatjuk egészen odáig, hogy ide érünk, és majd összekötjük megint az egyrehajtásost ezzel az utolsó ponttal. Végére értem a sornak, és most itt megint megkeresem a harmadik szemet, és összekapcsolom az elejét a hátuljával. És itt én ezt a szakaszt el is vágom, mert innentől kezdve, ugye, mint mondtam, szét fog nyílni a szoknya, szóval ezt majd itt a keményítés után el fogjuk dolgozni. Megkeresem most azt a pontot, a középpontot, ahol megcsináltam ezt a dupla motívumot, és ide fogok bejönni ebbe a pontba. Mert innentől kezdve oda-vissza fogjuk a horgolásunkat végezni, ettől a pozíciótól a másik pozícióig. És így lesz nekünk egy nyitott szép szoknyánk. Szóval bejövök ide középre, és készítek ide egy hurkot, és ezután még 2-t. És így meg lesz a 3 darab láncszemünk, majd ugyanebben a részbe készítek még egy egyrehajtásos pálcát, jön 2 darab láncszem, és megint jön 2 darab egyrehajtásos. 1 és 2. Ezután ide a 2 közé most tenni fogok 1 darab láncszemet, és megint jön ide 1. Nem, bocsánat, nem, ennél a sornál még nincs 1 darab láncszem. Szóval, mivel hogy kinyitjuk a szoknyát, ezért fontos nekünk látni azt, hogy el kell, hogy távolodjon egymástól a 2 rész. Ezért itt még nem teszünk egyrehajtásos pálcát. Megint jön 2 darab láncszem, 2 darab egyrehajtásos, 2 láncszem közé, és 2 darab egyrehajtásos, 1 és 2. Nincs láncszem közte, egyszerűen átjövök a következő lukba, jön 2 darab egyrehajtásos, 2 láncszem, és 2 darab egyrehajtásos, 1 és 2. Jó, és mehetünk tovább ugyanígy. Megint jön egy egyrehajtásos, 2, 2 láncszem, és megint jön 2 darab egyrehajtásos. Jó, ezzel most itt nem fogok untatni senkit, teljesen ezt a szakaszt átvisszük eddig a szakaszig, ide, itt van ugye a másik motívumunk, de ezt a 2 részt már nem fogjuk összekötni. Szóval, hogyha én is itt befejezem ezt a motívumot, akkor utána jövök vissza, mert megmutatom, hogy jön tovább.
Szóval beértem ebbe a szakaszba, és most jelenleg ugye így nézünk ki, két oldalra megy ki ez a rész. Most ahhoz, hogy itt a szélén nekünk ne kelljen egy ilyen peremrészt kialakítani, emelek felfelé egy láncszemet, megfordulok, és visszakúszok itt a sorok alatt 1, 2 és 3 láncszemmel. És emelek felfelé 3 darab láncszemet, és innentől kezdve ugye ugyanaz marad mindkét oldal, emelek, vagy készítek egy egyráhajtásost, 2 darab láncszemet, ismét jön 2 darab egyráhajtásos, és közte készíteni fogok 1 darab láncszemet. És megyek tovább ugyanezzel a mozdulattal. Hoppá! 2 darab egyráhajtásos, 1, 2, 2 láncszem, és 2 egyráhajtásos megint. 2. Egy láncszemet teszek közé. Megint 2 darab egyráhajtásos, 1, 2, 2 láncszem, és megint 1, 2 egyráhajtásos. Egy láncszemet teszek közé, és így haladok sorba egészen megint a sor végéig, és itt ugyanígy fogok eljárni, de ha végére értem, jövök vissza. Végére értem a sornak, és ismét ugye azt fogjuk csinálni, hogy a sor végén emelünk 1 darab láncszemet, megfordulunk, és visszakúszunk középre 1, 2, és még egy láncszemet ide középre. Így. Ezután emelek felfelé 3 darab láncszemet, és jön megint a motívum rész. Annyi különbséggel, 2 láncszem lesz közte, itt is, 1, 2, egy ráhajtásos pálca. A 2 közti szakaszban 2 láncszemet fogunk készíteni ide. És innentől kezdve folytatódik minden ugyanúgy. 2 egyráhajtásos, 2 láncszem, 2 egyráhajtásos, és megint 2 láncszem. És megyünk tovább körbe. Látjátok, milyen szépen alakul, és így nyílik szét maga az egész, és ebből alakul majd ki a szoknyának az a része, amiben elhelyezzük a gyertyát. Végéhez értem a sornak, és innentől kezdve marad ugyanez 2 darab láncszemmel, és még készíteni fogunk lefelé 6 darab sort. Teljesen ugyanez marad, nem fogunk szaporítani, 6 darab soron keresztül haladunk lefelé, és miután kialakul a szoknyának egy ekkora szakasza, utána készíteni fogunk neki egy peremrészt. Most ezt a 6 sort elkészítem, és utána visszajövök. Elkészítettem még a plusz 6 sort, és jelenleg ugye még nem kemény, de már is látható, hogy hogy is fog kinézni ez. Szóval igazándiból így fogja körülölelni a testével, de majd amikor keményítjük, akkor ezt így jobban szét lehet nyitni, természetesen, és akkor keményítésnél ugye ez sokkal jobban felveszi a formát, meg aki még esetleg szeretné pluszban még magasabbra emelni, azt is lehet, csak már az a félő, hogy mondjuk a keményítésnél utána nem tartja meg a testet. Szóval most pedig készítsünk neki egy peremrészt, így is elég szépen peremes, de azért hullámos, és hogyha ki lesz keményítve gyönyörű szépen, nem fogjuk tudni olyan stabil alapokra tenni, mint hogyha készítünk neki egy stabil alapot. Ide értem a végéhez, készítek felfelé 1 darab láncszemet, és most megfordulva elkezdek rövid pálcákat készíteni mindegyikbe. 1, 2, ide belőle 2, 1, 2, majd megyek tovább a következőbe, 1, 2, aztán megint középre 1, 2, és megint 1, 2. Ezt a sort fogom egyszer oda, mert most még így hullámos marad, és egyszer vissza megismételni, és hogyha egyszer oda-vissza megismételtem, akkor már szépen ki fog alakulni egy teljesen egyenes vonal.
ezt elkészítem, és én utána elviszem keményíteni is, és csak utána fogok visszajönni, miután már elkészült a keményítés. Elkészült a keményítés, jó kőkeményre megszáradt, és mint láthatjátok, gyönyörű szépen megáll magán a lábán, és ide készítettem hozzá ezt a kis gyertyatartót, amiben most jelenleg rendes gyertya van, de akár, ugye, mivel hogy ez azért csak egy anyag, ezért érdemesebb egy elektromos gyertyatartót alátenni, és így gyönyörű szépen megáll alatta. És ezután emlékeztek biztosan, a tegnapi videóban készítettünk egy szárnyat, ezt a szárnyat fogjuk ráragasztani ide hátulra. Miután ezt ráragasztottam, utána lényegében elkészül az angyal. Ezt most gyors felragasztom, és utána mutatom a végeredményt. Sikerült felragasztanom a szárnyat, elkészült. Úgy ragasztottam fel, jó kőkemény a szárny is, és egy picikét meghajlítottam így középen, és utána ide középre felragasztottam. Szerintem csodálatos szép lett, közben találtam egy gyertyát is, ami nagyon illik hozzá, amivel még ki fogom egészíteni, ide a mellkasára fogok keresni egy ilyen lapos szívecskét, amit ide bele fogok még ragasztani, hogy ezzel még tökéletesebb, szép legyen. Ha valaki szeretne, egy sima kör alakkal lehet készíteni egy glóriát, azt is kikeményítés után ide még fel lehet ragasztani. Én azt egy picikét már soknak éreztem, jelenleg ezt ilyen formában szerettem volna elkészíteni. Szerintem nagyon különleges lett, és nagyon-nagyon szép, nekem nagyon-nagyon tetszik, és remélem, hogy ti is így vagytok vele. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok, hogy együtt csináltuk ezt az advent kalendáriumot. Idén, hála az égnek, sikerült teljesen mindegyik napot szerintem egy fantasztikus jó mintával kitölteni. Nagyon köszönöm, hogy ennyien részt vettetek benne, ilyen sok szép alkotás érkezett a csoportba, és tényleg nagyon-nagyon büszke vagyok rátok, és nagyon hálás amiért. Gratulálok nektek, hogy ilyen ügyesek vagytok, ilyen kitartóak, és ennyit fáradoztatok ezekkel a mintákkal. Olyan gyönyörű, szép fák készültek, és rengeteg-rengeteg sok minta, hogy tényleg úgy érzem, hogy minden percét megérte annak, hogy éjszakánként fönt voltam, és készültek a videók. Szóval még egyszer nagyon szépen köszönöm. Nagyon-nagyon boldog karácsonyt kívánok mindenkinek ezzel a videóval. Azt gondolom, hogy egy tökéletes befejezés ennek a kalendáriumnak, és tényleg az angyal vigyen szeretetet, boldogságot, örömet az életetekbe. És hamarosan érkezni fogok még egy újévi videóval, hogy boldogan zárjuk az évet. Higgyétek el, nagyon vicces lesz, nagyon aranyos lesz. Hogyha úgy gondolod, hogy tetszik, kérlek, nyomj egy lájkot, oszd meg, iratkozz fel a csatornára, és ha van kedved, akkor az elkészült munkát továbbra is várom a Facebook csoportunkban. További szép napot kívánok nektek, nagyon-nagyon jó alkotást, és szép decembert. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!